Edzés. Én edző vagyok, Ja. nekem csak felügyelni. Tessék csak nyugodtan megnézni, milyen ügyesek a lányaink. Mindent beletesznek, beleadnak, anyait, apait. Az biztos. Vezetésem alatt ilyen szépen haladunk. Fejlődnek, látszik. Igen. Igaz, ma csak lajtosan. Könnyített program! Könnyített program, Lára, tornász a hangot most már kézre. Maga, Tornászom! maga olyan csinos kisasszony, hol valósít? Maguk a csigaklubtól? Csak nem! Egy kicsit nem egy kicsit volt. Benéztünk a csigába. Másik kevergetett, igen. Kevergetek már nagy szobának. Hogy a ködbe veszek,